Na, sziasztok, én Kovács Pali vagyok, és ebben az új videóban beszeretném nektek mutatni a mai szerzeményemet. Egy Icarus 60-as, egy a 72-es méter arányú modellt. Hát ilyen gyors bemutató videó. Itt az oldalán van egy felirat. Az 1952-es évi új autóbuszok mintapéldánya tervezte és készítette a magyar ipar. Ez belülről is lehet látni a fókuszál. Akkor lehet látni az utasteret. Ebben ilyen kényelmes ülések voltak. Így. Ez az Edition Atlas sorozatból. Itt van a hátulja. Fókusza. Egy felirat. Vezes baleset nélkül. Rendszáma GF901-es. Elég szépen kidolgozott modellről beszélünk, és itt a legalul van a szárnyas emblével, meg az Icarus logó. Elől is bemutatom nektek, vagy megmutatom nektek. A fókuszál. Fókuszálj. Na, most jó. Na. És van itt egy leírás, egy kis olvasni való. Icarus 60-as. Fény az alagút végén, városi autóbuszok Mátyásföldről. És akkor itt van fókuszál. Az első 60-as személy szállításra alkalmas városi típus 1948-ban jelent meg. TR5 névem. Ezt már hamarosan követte a második már Mátyásföldön tervezett kisebb, de önhordó szerkezetű TR3.5-ös. A gyártás alatt szerzett tapasztalatok meghatározó szerepet játszottak az új korszerű autóbuszok kifejlesztésben, amelyek 1951-től már Icarus márka név alatt kerültek ki a gyárból. És akkor itt van a Budapest, 1954. május 11. Icarus 60-as autóbuszra szállnak fel az utasok a Clark Ádám tér a Várhegy alagút előtt. Balról a kilométerkő. Igen. Az Icarus 60-as kompresszium szülötte. Igen. Az autóbusz gyár az önhordó felépítésű, míg a NIT
hagyományos alvázas, ormotoros, trambusz kialakítást támogatta. És itt van a Mátyásföldi Ikaruszgyár, ahol tele van hatonosokkal. Budapest 1953. október 22-én az Ikarusz Mátyásföldi gyárában. A képen próbaút előtti utolsó ellenőrzés a Lengyelország részére gyártott Ikarusz 60-as típusú autóbuszokon. Igen. Jó. Itt van hátul még egy leírás. Szóló, pótkocsis és csuklós változatok. A képen lehet látni. Budapest 1959. július 30-án délelőtti forgalom a Váci utcában. Elől egy Ikarusz 60-as típusú autóbusz. Az autóbusz tengelytávja 5000 mm, futóműve laprugós. A meghajtást az orrban elhelyezett álló a hátsó tengelyt meghajtó Csepel DH13-as 6-hengeres dízelmotor biztosította. A városi forgalomra készített típus két pneumatikus működtetésű utasforgalmi ajtóval rendelkezik. Az első 1100, míg a hátsó 1200 mm szélességű. A hátsó ajtónál történő felszállást sűjesztett peron segítette elő. Az ülések elhelyezése 2 plusz 1, az elkülönített vezető fülke mögött hátrafelé néző üléssor található. Az utastér keskeny oldal ablakait fogantyúval lehetett leengedni. Mosó. Budapest 1958. november 12. automatikusan működő kefékkel mossák a fővárosi autóbusz üzem egyik Ikarus 60-as autóbuszát. Az üzem garázsában az autóbusz üzem Budapest különböző részein új autóbusz vonalakat tervez a végállomású kat váróhelyiséggel látja el a nagy forgalmú utcákon sűríti járatait. Most a vége. Itt van a Ikarus 60-as férőhelyek. Ülőhely 23, állóhely 37. Hát a futóműve elől és hátul merev, laprugós tengelyek. Meghajtás Csepel DH13 típusú 6-hengeres dízelmotor, henger űrtartalom 79-83. Teljesítmény 125 lóerő. Menet teljesítménye 51 km per óra. Mára ennyit szerettem volna nektek mutatni.
bemutatni. Ha tetszett ez a videó, akkor dobjatok rá több lájkot, megérdemli. És hát ezt a Zikarus fanatikusoknak csinálom ezt a videót, meg magamnak is úgy. Ugye a 60-ast őt szoktuk takarítani az Óbudai buszgarázsban, ugye nosztalgia járat. Na, én addig is további szép napot kívánok nektek, meg jó hétvégét, és remélem, hogy új videóval fog gazdagodni majd a YouTube csatornám. Addig is több és szebb és több videókat fogok nektek majd fölrakni nektek. Én Kovács Pali voltam, sziasztok!